Ő egyik este, október 23-a volt ez az egyik este, hazajött a munkából. Általában egy keskeny peremű tányérsapka. Az enyém sötétkék volt, körben piros-kék szallaggal. Apám engem is hívott mindig, hogy jössz velem? Megyünk Vácra lisztér. Hát persze, hogy örömmel mentem oda, ahova csak hívott. Sőt, mi több, még az éjszakai őrjárataikra is elkísértem őket sokszor. Mert a nemzetőrök fegyveres szolgálatot láttak el. Éjszaka is vigyáztak a község rendjére, és arra, hogy nehogy a kommunistáknak valamiféle bántódásuk legyen. A párttitkárnak, meg ilyenfajta magasabb beosztású itt élő kommunista vezetőknek. Ezzel aztán én mélységesen nem értettem ugyan egyet, de megnyugtattak azzal, és ebben tökéletesen igazuk volt, és ezt nekem, ha tetszik, ha nem, tudomásul kellett vennem, hogy majd, amikor a forradalom győz, akkor majd törvényesen a magyar bíróságok felelősségre fogják vonni őket. Bár te csak 15 éves voltál 56-ban, mert 41-ben születtél, szerintem akkor nagyon érett lehettél. Sokkal érettebb lehettél, mint a mai 15 évesek. Hát igen, ebben igazad van. És ez abból adódott, gondolom, hogy nem volt egy gondtalan gyerekkorom. Sok probléma volt, amiben részt kellett venni, amit láttunk, amit sokszor meg kellett oldani, mint ahogy én mentem el szénért valamikor a kis zsákommal, hogy vigyek haza 50 kiló szenet. Gödi Vas István nem ismerte azt a 15 éves lányt, akit a világ az 1956-os forradalom egyik mártírjaként és szimbólumaként ismert meg a forradalom után. A híres fotót egy dán fotóriporter, Van Hansen készíthette róla. A képen az akkor 15 éves Szeles Erika Kornélia állt szemben a kamerával, pufajkában, gumicsizmában és egy géppisztollyal a kezében. Mellette a társai. Szeles Erika Budapesten a 13. kerületben született. Kommunista zsidó családból származott. Édesanyja nevelte, aki szinte vallásos módon volt kommunista. Édesanyja kommunista nézetei ellenére Erika egy idősebb barátja hatására az antikommunizmus iránt kezdett el érdeklődni. A forradalom kitörése előtt a budapesti békeszállodában volt szakácstanuló. 1956. november 8-án Ivaniss György volt szomszéd elmesélése alapján megjelent Erika egy fiúval és a dobtáras géppisztollyal. Ott táraztak, pakolták bele a lőszert. Erika mondta, hogy ő vöröskeresztes, és a sérülteket, a forradalmárok között megsebesülteket menti. A fiú pedig, a barátja, forradalmár. Mondta, hogy mennek tovább, csak egy kicsit megpihennek. Később a Blaha Lujza tér környékén egy utcai felkelő csapat tagjaként egy megsebesült társához rohant segítséget nyújtani, amikor egy szovjet géppisztolyból halálos lövés érte. Ivaniss György szerint majdnem egy egész tár lőszer volt benne. Keresztbe sorozták úgy, hogy a vöröskeresztes ruha is rajta volt. Tehát úgy van, ahogy mondod. Egész másfélék voltak az akkori gyerekek. Magamról is tudom. Jobban átláttuk a dolgokat. Így és ezért jutottunk el a forradalomig, mert ebből a világból lett már nagyon-nagyon elege mindenkinek. Ebből indult ki az 56-os forradalom. Egyre inkább magukra ébredtek az emberek, különösen a fiatalság. Még aztán kirobbantak Budapesten az 56-os események. Az egyetemisták mozgolódásai, lázongásai, az október 23-ai nagy tüntetés, a rádió épülete előtti és a parlamentnél történt gyilkos eseményeken keresztül egész a szovjet hatalom elleni harcra, aminek valójában én
mint gyerek nem voltam közvetlen részese. Nem tudtam személyesen róla semmit, csak azt, amit az apámtól hallottam. Ő egyik este, október 23-a volt ez az egyik este, hazajött a munkából, és akkor mesélte el azt, hogy mi történik Pesten. Hát innentől kezdve valójában csak a Gödi és a környék forradalmi eseményeinek voltam részese. Személyesen élményeim legfőképpen a Gödön történtek. Aztán még az, amikor apámmal és a nemzetőr társaival Pesten jártunk több alkalommal is, hogy élelmet vigyünk a pesti forradalmároknak. Tehát október 23-án este hallgattam apámat, és megmozdult bennem valami. Nagyon örültem annak, amit hallottam, mert tudtam, hogy a változás lehetőségét jelentik az események. 24. hajnalban apám még elment dolgozni a fővárosi teherfuvarozó vállalathoz. És reggel én is elindultam az iskolába, a Váci Lővi Sándor gépipari technikumba. A 7:30-as vonattal szoktunk utazni diáktársaimmal, akik szintén Vácon tanultak valamelyik iskolába. Akkoriban minden középiskolának volt valamilyen egyensapkája. Általában egy keskeny peremű tányérsapka. Az enyém sötétkék volt, körben piros szallaggal. Aznap 24-én is ott ácsorogtunk vagy 30-an a peronon, s vártuk a váci vonatot. A vonat viszont nem akart megérkezni. Már a következő vonatok utasai is ott voltak a peronon, aztán talán egy 1,5 óra várakozás után Pest felől megjelent valami a sinen, és közeledett. Amikor közelebb ért, akkor láttuk, hogy egy mozdony. Tele volt emberekkel, s nemzeti színű zászlókkal volt fellobogozva. A mozdony megállt az állomáson, s a rajta levők elmondták, hogy Pesten kitört a forradalom, fegyveres harcok is vannak, a vonatok pedig egyenlőre nem járnak. Sok érdekes esemény volt a faluban, amikről szót kell ejteni. Látott-hallott példák alapján páran arra az elhatározásra jutottunk, hogy le fogjuk verni a vörös csillagot az iskolánk előtti kommunista emlékműről. A furcsa öltözékük lett gyanús, mert félig civil, félig katonai ruhát viseltek, és igazolni sem tudták magukat. Apám volt a sofőr, neki oldalfegyvere volt, egy másik nemzetőr társa karabéllyal a kísérő, valamint én a mindenre kíváncsi.